Mikrotik Shorts. Tippek, trükkök, praktikák tőlünk, nektek. Hétről hétre új tartalommal, tartsatok velünk! Sziasztok! Sziasztok! A mai téma az LACP, mert hogy ez egy hosszabb sorozatocska lesz, hosszabb sortok sorozata, amiben körüljárjuk azt a témát, hogy hogy is lehet a vonali kapacitásainkat egy kicsit felturbózni, felcsavarni, átalakítani. Ez egy örök probléma volt, hogy volt egy kapcsolatunk, és az egy kapcsolat az egyszer csak kevés lett, és akkor szerettünk volna több adatot átvinni, amit nem volt képes az a kapcsolat átvinni, ezért akkor vásároltunk olyan eszközöket, aminek nagyobb interfészek voltak, 100 megás, 1 gigás, 10 gigás, 40 gigás, 100 gigás, de ezt nyilvánvaló, ezt nem tudjuk a végtelenségig csinálni, hiszen a technológia az nem biztos, hogy tud lépést tartani a pénztárcákkal, vagy a mi pénztárcánk nem tud lépést tartani a technológiával. Ezért kitalálták okos emberek, hogy mi lenne, hogyha fognánk a linkeket, amik ott vannak, és akkor párhuzamosan próbálnák használni. Ahelyett, hogy egy linken próbáljuk átküldeni az összes forgalmat, átküldjük egynél több linken. És erre ad nekünk lehetőséget a technológia különböző rétegekben megvalósítva. Valamikor a 90-es évek elejétől jelentkezett az igény, és hát viccesen akkor nyilván a ilyen fortune gyártók szépen megoldották, hogy a saját házi barkács protokolljaikkal ez működjön, saját megoldásaikkal, biztosan mindannyian emlékeztek a Cisco Ether Channel. Na de hát ez nem mehetett így a végtelenségig, az IEEE komoly nyomást érzett magán, hogy ezt a fajta megoldást is szabványosítani kell, és találni kell megoldást. Ez a munka 97 körül kezdődött, ha feltúrjuk a Wikipédiát, és annak a bugyréban egy kicsit körülnézünk. És az első megoldások, az első szabványosított protokoll 802.3 AD néven, aka LACP, jelentek meg a különböző switchekben, implementációkban, szoftverekben. Így van, Link Aggregation Control Protocol, az neve, ha hosszabban mondjuk. Tehát nem az LACP az egyetlen egy ilyen dolog, amit meg lehet csinálni, hiszen Layer 2-n ott van például Multilink PPP is, ahol ugye több független PPP kapcsolatot tudjuk egymásban multiplexálni, az adott esetben még jobb is tud lenni. És ez a felhasználás célja dönti el. Többszörözzünk, meg növeljünk sávszélességet, az OSI modell alsó három rétegében úgy mindenhova egy kicsit beköltözött, tehát ha most mondjuk a Layer 1-re vissza csavarjuk a dolgokat, akkor ott például wireless esetén ugye a spatial streamek megjelenése, ahol mondjuk egy N-es, AC-s vagy AX-es rádió esetén különböző spatial streamek hozzáadásával növelhetjük a kapacitást is. Vagy éppen a csatornáknak a szélesítését. Vagy a csatornák szélesítését. Nem 20 MHz, 40 MHz, stb. De hát azért valljuk be, ennek van egy hatalmas nagy korlátja, meg pedig a backward compatibility, hogy nekünk van valamilyen képességünk a fizikai rétegben, és utána a másik eszköz, ami szintén a fizikai rétegben szeretne velünk beszélgetni, az ezzel a képességgel nem bír, akkor az egész nem ér semmit, hiszen nem tudja használni. És akkor jött egy jó ötletként, hogy mi lenne, hogyha ezt az adatkapcsolati rétegbe, ott a link layerbe adnánk meg ezt a képességet, hiszen ez milyen jó lenne, nem kéne bonyolultabb fölső protokollokba beleturkálni. Aztán persze kiderült, hogy ez még egyszerűbb, de ez így pillanatnyilag jó ötletnek tűnt, és akkor úgy megvalósult például az LACP-s, vagy megvalósult hajdan a Cisco-nak az Ether Channel-je. Miért nagy szám ez? Hát ugye azt gondolná az ember, hogy jó, hát most oké, ott az egy összeköttetés, akkor bedugjuk a másik összekötetést, és akkor meg is van oldva. A probléma, amit úgy hívunk, hogy Layer 2 hurok, ugyanis az Ethernet switchelt hálózatokban nincs meg az a cuki kis dolog, ami például IP-ben jelen van, hogy van egy TTL, és lejárna, hogyha sokat fordult már a csomag, hogy akár ennyi routeren átmegy a kis csomagunk, akkor az a TTL ez mindig csökken benne, és amikor a TTL nullát ér, akkor eldobjuk a csomagot, hogy ez már nem mehet tovább. Ethernet esetén semmilyen nincsen, ott gyakorlatilag a forgalom addig tud keringeni egy hurokban, amíg van áram. Amíg a fizika el nem szakad esetleg. Így van. És ugye miért mondom, hogy hurok? Hát ez két párhuzamos link. Igen ám, de hogyha ez a két párhuzamos link, ez két Ethernet kapcsolót köt össze, és ugyanabban a Layer 2 broadcast domainben, ugyanabban a VLAN-ban van ez a két darab link, akkor az előbb-utóbb vissza fogja kapcsolni. Szépen elkezd körbejárni. És ha még azt mondanánk, hogy az eszközeink ettől nem fognak térdre esni, hiszen a hardware forwardolja a paketeket, a hardware meg mindent tud, igen ám, de vannak ebben a kommunikációban olyan kontrollcsomagok, amiről szeretne tudni mondjuk az intelligens switchünknek a még intelligensebb processzora, és akkor föl kell neki switchelni ezeket a furcsa BPDU-kat, és ott azok a BPDU-k azok egy idő után szépen túlterhelik. És itt jött rögtön ötletem, hogy csináljunk egy részt a spanning tree-ről is. Feltétlenül. Ugyanis szervesen kapcsolódik ehhez a sorozathoz, majd látni fogjátok. Szeretnénk oda eljutni valójában a sorozatunkkal, hogy az LACP-nek, ha ma kiszívjuk a vérét és mutatunk egy alapvető konfigurációt, utána szeretnénk megmutatni, hogy mi van akkor, ha ezt mondjuk több
switch beiktatásával, switch redundancia megvalósítására szeretnénk használni, és mondjuk már úgy hívjuk, hogy Multi-Chassis Link Aggregation. Így van. És megnézzük azokat a megoldásokat is majd a legvégén, amikor ezeket a dobozkákat majd valamiféle felügyelet alá, központosítás alá, kontroller alá szeretnénk vonni. Lehetne ez ugye a switchek caps menje, és controller bridge alá majd port extendereket fogunk bevonni. Ezen a sorozaton szépen végigmegyünk, de kanyarodjunk egy kicsit vissza ahhoz, hogy mire vagyunk képesek az LACP-vel, hogy is kell ezt konfigurálni, hordozható ez gyártók között. Hát elvileg ez egy IEEE szabvány, tehát ennek hordozhatónak kell lennie a gyártók között, és lényegében arról szól, hogy egynél több linken szeretnénk valamiféle olyan csoportosítást létrehozni, amitől ennek egynél több linknél nagyobb kapacitása is van. Ezt feltétlenül el kell mondani, hogy ezért ez nem fenékig tejfel, ugyanis a fizikai rétegben azok továbbra is, mondjuk, ha gigás linkekkel beszélünk, akkor mondjuk 2 darab 1 gigás link. Tehát valamilyen formában szét kell rajta pakolásznunk a forgalmat. Azt már tudhatjuk, hogy egy darab IP float, azt nem jó 2 helyen továbbítani. Azért nem jó, mert kicsi esélye van ugyan, de előfordulhat, hogy az egyik linken valamilyen oknál fogva hamarabb megy át egy csomag, ami megtöri ennek a csomagoknak a sorrendiségét, és azután a felsőbb rétegekben problémákat fog okozni. Ezért ugye vannak ezek az úgynevezett transmit hash policy-k az LACP-ben is, amivel be tudjuk állítani, hogy hogyan működhessen a forgalomnak a szétosztása. Tehát azért vegyük figyelembe, hogy ha nekünk van több ilyen kapacitásunk, akkor valamilyen módszerrel szét kell szórnunk közötte azokat az IP csomagokat, amik az egyik oldalról a másik oldalra szeretnének átmenni. Vagy ha nem IP forgalomról beszélünk, hanem csak valamilyen más Ethernet alapú forgalomról, akkor valamilyen módszerrel ki kell találnunk, hogy hogyan jussanak át, mi menjen át az egyiken, és mi menjen át a másikon, és esetleg a többen, akkor mi menjen az összes többi interfészen. És akkor itt jönnek ugye az ilyen alapvető megoldások, hogy mondjuk a forrás és cél megcímpáronként dobáljuk szét a forgalmat, esetleg figyelembe vesszük-e a VLAN ID-kat, amik ezekbe az Ethernet keretekbe belekeverednek, vagy akár elmehetünk odáig, hogy a Layer 3-as csomagjainknak a fejlécét is megnézegetjük, és akkor ott is a különböző forrás és célcímpáronként ilyen hasheket hozunk tulajdonképpen létre, és azok alapján döntjük el, hogy mikor melyik kapcsolaton történjen ennek a keretnek a továbbítása. A Layer 4-ig is elmehetünk, ugye van lehetőségünk a Source Destination portoknak a kiolvasására is. Természetesen ez megint feltételez, hogy egy olyan Layer 4-es protokollról beszélünk, ami ismeri a portnak a fogalmát, tehát TCP-t meg UDP-t mondjuk tudunk így csinálni, de ICMP-t nem tudunk így csinálni, de remélhetőleg nem is lesz azzal a problémánk, hogy valaki több gigabitnyi ICMP-t akar továbbítani. Jó, tehát azért fontos tudni, hogy valamilyen formában minden olyan dolog, amiről eddig beszéltünk, hogy ezt azzal, meg azt emezzel össze x-szorolva képezünk valamiféle ilyen sorozatot, egyedi azonosítót, ami ugyanarra a flóra ugyanaz lesz. Tehát az a hatalmas nagy előnye, hogy ha nekem van egy IP kapcsolatom, ami x megabitnyi adatot forgalmaz, annak minden paketje ugyanezt a kombinációt fogja adni, ezért ennek megfelelően majd az ostoba, de nagyon erős hardverünk, az mindig ugyanazon a linken fogja átküldeni a link csoportból. Tehát ne essünk kétségbe, ha azt tapasztaljuk, hogy a gyönyörűen felépített LACP-nknek csak az egyik oldalán folyik forgalom, ha azt mondjuk egy hosttal generáljuk ezt a forgalmat. Így Tehát sajnos itt jön az a keserű íze az ilyen megoldásoknak és protokolloknak, amikor általában ilyen agregációról, meg kapcsolatok összefogásáról, meg hogy nekem több uplinken van, és akkor majd azokat jól matematikai módszerrel összeadva fogom tudni kezelni, hogy nem, ezek nem ilyen, többnyire nem igazak sajnos, pont ez miatt, hogy nagyon nehéz eldönteni az eszköznek azt, hogy mikor, milyen kereteket vagy csomagokat milyen irányba küldjön. Tehát ennek a sticky módú, tehát hogy valamit mindig ugyanott küldünk, működésnek a hatalmas nagy hátránya, hogy nem fogunk tudni nagyobb kapacitású flókat átküldeni, mint az összefogott member linkeknek az egyike. Tehát senki nem mondja azt, hogy nem lehet összefogni egy 1 gigás meg egy 10 gigás ethernetet, csak nem túl okos dolog. Ugyanis az azt jelenti, hogy ezzel inherensen limitáljuk azt, hogy amikor az 1 gigás linkünk telemegy, akkor gyakorlatilag
nem az lesz, hogy ez itt megtelt, és akkor majd az összes átsoduló forgalmat átviszik a másik linken, hanem mi mind a kettőt elkezdjük terhelni. És utána szépen terheljük mind a kettőt, elérjük azt, hogy már 2 gigát szeretnénk átküldeni, a 10 gigásban még férne, de az 1 gigáson meg nekiálltuk már dobálni a kereteket. Tehát mindenképpen nagyon fontos, hogy LACP esetén, ha csak nincs valami olyan dolog, ami mit tudom, aktív backup működésnél elképzelhető, lehet, hogy egy nagyobb kapacitásunk és egy kisebb kapacitású link, mint backup link lép bele a dologba, akkor a load balancing nem képzelhető el eltérő kapacitású linkekkel. Erre feltétlenül oda kell figyelni. Az egyik fontos alapkő, már meg is tanultuk az LACP esetén, hogy azonos speed és azonos duplexitású vonalakat kell, hogy összefogjunk, ha elvárjuk tőle azt, hogy ő load balancing képességekkel működjön. Természetesen vannak a routerosban mindenféle ilyen absztrakt dolgok, amit be lehet állítgatni, ez nem az LACP esetén, nem csak a bonding esetén lehet különféle ilyen... Mert hogy az LACP-t is egy bonding interface paramétereként üzemeltetjük, meg fogjuk nézni hamarosan, hogy ez hogy megy. Van lehetőségünk arra, hogy mi 100%-ig kitöltsük a kapacitást, vagy kvázi 100%-ig kitöltsük a kapacitást, ez a round robin transmit policy, amikor most erre, most arra, most erre, most arra, most erre, most arra. Nyilván ennek megvan az a hátránya, hogy sajnos a csomagok azok aszinkron módon továbbítódnak a 2 külön linken, és előfordulhat, hogy valamilyen oknál fogva itt 2 nagyobb csomag, meg egy rövidebb csomag megy, itt feltolódik az adatot, nem tolódik fel az adat, és akkor egyszer csak a túloldalon a csomagok nem ugyanabban a sorrendben érkeznek meg, bizonyos flow, bizonyos csomagjai nem ugyanabban a sorrendben érkeznek meg, és ezt később valamiféle penalty árán kell majd lekezelnünk. Tehát ez nem csodafegyver, ezt úgy kell mindig elképzelni, hogy valamit feláldozunk valami más érdekében. Valójában az LACP-nek egyik másik tulajdonságát szeretjük inkább jobban használni, és szeretjük a robosztusságát, az pedig valójában a failover. Tehát sok helyen tapasztaljuk azt, hogy üzemeltetők a szervereiket szeretik úgy bekötni a switchelt hálózatra, hogy 2 vagy annál több Ethernet kapcsolatot létesítenek a switching infrastruktúrával, és mondjuk ha már itt tartunk, hogy redundancia, akkor szeretik azt csinálni, hogy mondjuk a szerveremnek az egyik ilyen Ethernet vezetéke az egyik switch, egy fizikai switchembe, a másik pedig a másik fizikai switchembe csatlakozzon. Így az LACP ugye egyrészt nyújthat akár load balancingot, de mindenképpen fog failovert, és egy ilyen esetben akár a switch halálát is képes a kapcsolat túlélni, hiszen az egyik switchen megáll, a másikkal attól függetlenül van kapcsolatom, de erre alapvetően ez az LACP konfiguráció nem képes, ezt majd a multisassi link aggregation-nél fogjuk megmutatni, de jöjjön egy egyszerű példa. Itt egy CRS 326-osom, amin bonding interface-t fog felvenni, és azon most egy egyszerű LACP protokollal működő, tehát 802.3 AD módon működő viselkedést fog konfigurálni, a slave interfészet, hogyha be tudom állítani azokat az interfészeket, amelyeken szeretném megvalósítani ezt a több Ethernet médián keresztül való pászma, vagy ilyen csatorna kialakítását, és akkor ugye itt jönnek a fontosabb dolgok, amiről még nem beszéltünk, link monitoring. De még mielőtt odaig eljutnánk. Tehát ugye ezek slave interfészek lesznek itt a mikrotik terminológiában, és minek van még slave interface? A bridge-nek. Tehát amikor össze vannak a portjaink bridge-elve, tehát azokon mondjuk switch módban működik a mikrotik router, akkor azokat a portokat nem tudjuk beletenni LACP-be, azokon először be kell szüntetni a bridge port funkciót, tehát ott ki kell törölni a bridge port config alól, és utána tudunk belőle bond interfészt csinálni, aztán ott meg vissza kell tennünk a portokat. És ezt a bond interfészt fogjuk majd portként a bridging infrastruktúránkba visszarakni, és ráadásul, ha már itt erről beszélünk, hardware offloading, ugye a DL2-es hardware offloading esetében bizonyos CPU-knál, és itt jellemzően a CRS széria 3-assal, 5-össel kezdődő, illetve meg a 4-es. Igen, mert 4-es is van, illetve a CRS, az újabb CRS-ek, amelyek Prestera csipek köré épülnek, azok képesek arra, hogy a 802.3 AD szerinti jelzést is hardware offloadolják. Tehát így egy valódi... A switch már ezt tudja, de a CRS egyes sorozat az erre nem képes. Link monitoringról beszélünk, mert hogy ezt már megértük. Jó. Link monitoring. Link monitoring. Miért fontos a link monitoring? Összefogtunk egynél több linket, és utána van egy ilyen nagy-nagy virtuális linkünk, de szeretnénk tudni, hogy azokkal a linkek közül mennyi él. Tehát fontos ez, hogy tudjuk, mert egyébként csak beleküldjük az Ethernet kereteket abba a linkbe, és azok nagy valószínűséggel nem érkeznek meg a túloldalra, és emiatt nem leszünk boldogok. Tehát fontos az, hogy tudjuk, hogy azok a linkek közül melyik él. Ezt kétféleképpen tudjuk megvalósítani, mikrotiken router OS-en belül, illetve 3.
Úgyhogy nem csinálunk ilyet, ez nem egy kifejezetten jó ötlet. Mert hogy ilyenkor, ha mondjuk load balancing történik, akkor azt tapasztaljuk, hogy egyszer mennek a keretek, aztán nem jönnek. Nem, mint Mennek, amikor a fejhallgatónak elszakad az egyik vége, és akkor igen, csak egy mono kicsit lesz mono belőle. lesz, a forgalmunk egy része el fog veszni, nem túl szerencsés. Tehát legalább azért szeretünk egy ilyen link state állapotú viselkedést, vagy visszajelzést kapni arról, mi a fene történik az interfészünkön egyáltalán. Most az operational status az up, vagy down, vagy mi a fene történt. Ez alapvetően kielégítő, az LACP tud vele dolgozni, kikonfigurálja azt az interfészeset, nem terel arra az interfészre majd forgalmat, nem hessel arra a forgalmat, amerre döglött linkeket lát, viszont hogy alapvetően ez az interfész, illetve a vonal átláthatóságáról nem ad visszajelzést, ezért van egyel följebb még lehetőségünk, hogy nem link level, hanem adatkapcsolati rétegben is meggyőződjünk arról, hogy működőképes-e, és ezt Hát ARP-vel csináljuk, de hát ez azért nem tökéletes, mondjuk be ez sem. Tehát ez sem egy tökéletes megoldás, hogy simán elképzelhető, hogy az ARP kérésünk kimegy az egyik linken, bejön a másik helyen, és utána nem tudjuk eldönteni, hogy most akkor melyik működik, melyik nem működik. óvatosan kell ezt használni. Tehát aki mondjuk megelégszik a link levellel, akkor tényleg az MI Meg hát ez valljuk be, a link level az egy nagyon jó dolog, hiszen azt várjuk ettől az egésztől, hogy ott olyan aktív eszközök vannak, akikkel az LACP-t beszéljük meg. Tehát nincs közben olyan elektromos kapcsolást végző, de ostoba eszköz, mint régen volt a hub, ami ezt így átvinné. Az ARP az meg ugye szépen ballag a Layer 2-ben jobbra meg balra. Ha ARP alapú monitorozást szeretnénk csinálni, akkor ahhoz hozzátartozik az, hogy ezt az ARP-t ezt relatív gyakran kell csinálni, mert elég rossz lesz a detekciós időnk, és ha rossz a detekciós időnk, akkor azt jelenti, hogy a forgalmat hosszú ideig a semmibe kapcsoljuk, az megint nem jó. Az MI-nél meg ugye tudunk mindenféle intervallumokat bekonfigurálni ilyen millisekundum range-be, hogy milyen gyorsan menjen ez az egész dolog. Jó, tehát meg volt a mód, meg volt a link monitoring, transmit hash policy-nek én egyszerűen a Layer 2 és Layer 3-at fogom választani. Alapvetően a Mikrotik azt javasolja a dokumentációiban, hogy a Layer 3 és 4-et azért ne válasszuk, mert nem minden eszköz támogatja. Tehát ez egy ilyen szürke opció, ami meg kell győződnünk róla, hogy a túloldali eszközünk képes erre, de ha Mikrotiket használunk a túloldalon is, akkor megtehetjük, és még ügyesebben balanszírozhatjuk a forgalmat. Tehát feltétlenül mindig az a fontos nekünk itt, hogy ha több flónk van, akkor minél ügyesebben, minél jobban szórjuk szét. Ha egy flónk van, akkor azt nem tudjuk szétszórni. Az egy flow az egyféleképpen fog menni. A kettő, semmi garancia nincs, hogy a kettő az két helyen fog menni. Tehát sajnos ugye a hashinget azt az alapján kell megválasztani, hogy mi produkálja nekünk a lehető legjobb megoldást. Spoiler alert, hogy ha nincs nagy variancia a flókban, akkor nagyon-nagyon nehéz lesz szétosztani több interfészen ezeket a flókat. Nem azért, mert az eszközünk buta, hanem összességében nem történik akkora variancia a kapcsolaton keresztül, ami mondjuk Layer 2-ben, mert ugyanaz a source meg az destination meghatározó kommunikál egymással. Hiába más IP címek vannak, nem lesz semmi sem. Tipikusan két router néz egymással szembe, csinálunk közüljük egy remek LACP-t, melyek IP forgalmat továbbítanak, és az mindig csak egy linket fog használni, ugyanis a source és destination megcím mindig ugyanaz. Így van. És ugye problémánk lehet, még beállítjuk a routerbe, hogy az Layer 3 és Layer 4 szintjén csináljon valamiféle load balancinget a két link között, aztán kiderül, hogy olyan protokollt használunk, ami gyakorlatilag Layer 2-nél véget ér, és nem tudjuk se jobbra, se balra kitenni, hiszen nincs ott olyan információ, ami alapján a matcher el tudná dönteni, hogy mit csináljuk. Mondjuk multicast, vagy mert mondjuk olyan Layer 4-es protokoll, mint például a GRE, Nincsenek portok. Nincsenek portok, és nem tudunk mit kezdeni a Layer 4-es információval. Szóval érdemes átgondolni és megvizsgálni a docsit, de ezt én most összekattingatom. Még egy érdekes dolog van, egy ilyen Minlinks nevű mező, ami fontos lehet a bondingnál. Ez nem generikusan LACP-re vonatkozó dolog, hanem a bondingra vonatkozik. Ugyanis tekintsük ezt az egészet a router nagyon erős, de nem kifejezetten okos, vagy switch nézetéből. Azt mondjuk, hogy van egy ilyen virtuális interfészünk, és a virtuális interfészünk az különböző fizikai interfészekből áll. Egyből, kettőből, többből. Az a virtuális interfész, az nagyon jól fog virtuális interfészként megmaradni, akkor is, hogyha már csak egy link van benne. Ha például véletlenül olyat csinálnánk, a 8 darab Ethernet linkből rakunk össze egy darab 8x1 gigás linket, akkor
higgyük el, hogy nem olyan érzés, amikor már csak egy link üzemel a kapacitás szempontjából, mint amikor mind a 8. Ezért a Millinksnél meg lehet azt mondani neki, hogy figyelj, ha már valamennyinél kevesebb van, inkább hagyd az egészet a fenébe, azt menjen inkább másfele. Tehát ha mondjuk két redundáns LHCP-vel összerakott kapcsolatunk van, ez egyik jobbra, másik balra, két különböző fölmenő irányba, akkor azt lehet mondani, hogy jó, menjen ez az aktív irány, ebbe szeretnénk egyébként kommunikálni, azt majd elinti a Layer 3-ról egészen fönt, de hogyha ebben a link csoportban már nincsen elegendő link, akkor ezt inkább hagyjuk az egészet a fenébe. Tehát mondjuk egy 3 linkből álló kapcsolat, mert azért jó, szeretik az emberek ezeket páratlan számokat a számítástechnikában. A 3 linkből már 2 nem üzemel, akkor inkább hagyjuk az egészet a fenébe, és akkor menjünk el a másik irányba. Tehát ez egy nagyon jó paraméter, amit tudunk állítani. Én közben összekonfiguráltam a bonding interfészeinket, és akkor innen a második eszközből egy egyszerű pingetéssel letesztelhető torcsban meg tudjuk nézni, hogy hát igen, most pórul jártunk, mert ez nyilván csak az egyik linken fog megjelenni. Ha viszont olyan forgalmat indítok rajta, ami különböző IP címeket szólít meg, akár többet ezen a kapcsolaton keresztül, akkor majd szépen látjuk, hogy szétdobálja a forgalmat, és a két interfészen elindított torcs látni fogja ezt a széthesselt, szétbalanszírozott forgalmat. Nem győzöm ám erőltetni ezt a dolgot, hogy a jó forgalommegosztásnak a kulcsa a sok flow. Tehát nem elég, hogy ez az IP cím, ez nagyon nagyban különbözik a másiktól, és akkor biztos a másikon fog menni. Nem tudjuk. A hashing algoritmus valahogy működik, biztos le van dokumentálva, meg lehet nézni, el lehet olvasni, de nem ez a dolog, hogy akkor én úgy választom meg az IP címeket, meg a kommunikációs portokat, hogy azok garantáltan különbözzenek, mert ezt nem valószínű, hogy ez a megoldás teljes életciklusában ezt tartani fogjuk, hanem minél több flót viszünk át, annál jobb lesz az eloszlás. Igen, azt is hozzá kell tenni, az is egy valós jelenség, amikor különböző kapacitású flowjaink vannak, és utána a routerünk ugye nyilván ott vannak a hashek, közben a router dobálja a dobókockákat, D20-szal összerakja a dolgokat, melyiket erre küldjem, ezt erre küldjem, teljesen előfordulhat az, hogy 2 darab nagyobb flow kerül az egyik, member interfészre, és az már 80% hitele lesz, a másikon meg ott focizik, nem tudom, 20 darab ilyen kis kapacitású flow, és akkor nem tudjuk 100%-ig kihajtani a dolgot. Sőt, láttam már olyat, és amikor egyszerűen nem volt megfelelő variancia se a Layer 2, se a Layer 3, se a Layer 4 rétegben arra, hogy el lehessen osztani a forgalmat legalábbis a Layer 4-ben, tehát TCP és UDP portok esetén nem volt megfelelő variancia a forgalomban, hogy ezt el lehessen ideálisan osztani több interfész között, és ott egy specifikus megoldást fejlesztett a gyártó, ami a Layer 4-es protokoll valamilyen nem port típusú filjei alapján tudott még load balancingolni. Tehát a dolog nem áll meg, Mikrotik esetén Layer 3, Layer 4-nél megállunk, tehát a TCP vagy UDP portok és a source és destination IP címeknek egy darab ilyen X-szorozott száma lesz majd, ami eldönti, hogy melyik linken fog menni. Végre van egy linkünk, egy ilyen virtuális linkünk, ha úgy tetszik, ami 2 fizikai gigabites kapcsolaton keresztül épül fel ezzel a 802.3 AD protokoll segítségével, ugye automatikusan biztosít számunkra a load balancingot, tehát azokkal a megszorításokkal, amiket már említettünk, és biztosít failovert. Na de, elég ez nekünk? Hát, mi van, hogyha két eszköz van összekötve 2 linkkel? Most az ellen biztosítjuk a failovert, hogy valaki középen el nem vágja egy metszólóval az egyik kábelt, vagy szét nem húzzák az optikát. Ami persze előfordulhat, meg elő is tud fordulni, nincs ezzel semmi probléma, de a berendezés hiba ellen igazából nem véd. És mi alapvetően azt szeretnénk ugye elérni, hogy a switchünket frissíthessük munkaidőben, hogy túlélje esetleg az egyik ilyen switchnek a leállását a rendszerünk, vagy a kommunikációnk. Vagy ne ébresztenek föl bennünket éjszaka egyből, mert valami egy táphiba miatt. Erre megoldást a következő részben fogtok tőlünk kapni, amikor is majd az MLAG-ról fogunk beszélni, ami azt jelenti, hogy lesz 2 switchünk, 2 entitásunk, és azokkal fogunk majd létrehozni különböző fizikai Ethernet kapcsolatokat, akár optikával, akár rézzel, és ezeket fogjuk összefogni, de leginkább majd a failover viselkedésére és a failover működésre fogunk koncentrálni. Hamarosan folytatjuk.